Szívvel. Szívvel. A szépség fegyvere. Szívvel. Szívvel. Megjön a kedve, ha vár a kedve, mert kettő keddig mindig más, kedvezménnyel kedveskedi minden skálán. Alulírott azzal a kérésre fordulok tisztelt ügyfeleimhez, akik kisebb-nagyobb dolgaikkal naponta felkeresnek, hogy ne bánjanak velem így. Kérem, ő sok mindent lenyelek. De ez mégiscsak sok, hogy egyesek rajtam töltik ki a mérgüket, vandál módon belém futnak, kifosztanak, összetörnek, összebíztatnak. Jaj, sokszor majd elsüllyedek szégyenemben. Hogy micsoda alakok vannak, kérem. Tudom, hogy ez egy kényes téma, de hát nekem külföldi vendégeim van. Jaj, nekem, jaj, micsoda szép. Hölgyeim és uraim, kérem, ne bántsanak! Csak őt szeretem, csak is őt szeretem. Én is őt szeretem, csak is őt szeretem. Itt a friss, finom tejföl. Ugye mindenki szereti? Levesbe, Paprikás csirkéhez, vagy székely káposztához. és még ide is egy kicsit. No, és mondjuk a rakott krumplihoz. Soha nem lehet megunni. Nem lehet megunni. Ez az, amit nem lehet megunni. Nem lehet megunni. Ez az, amit nem lehet megunni. Mostantól kezdve az emberiség két táborra szakadt. Akinek van rá szüksége, és akinek lesz. Pixikém, szép lettél? Azért lottózom, mert azt mondják, hogy szűzkéz nyer. Mutasd csak! Ez teljesen száraz. Hiába, ez egy liberó. Jé, nem lett nedves? Hogy képzeled, egy liberó pelenka sose lesz nedves? Ha-ha, neki nem liberója van. Engem érdekelne ez a dolog. Fantasztikus. Ezt nézzétek meg. Ez teljesen száraz maradt. Liberó!
automata mosógépben. Erősen szennyezett munkaruhák ugyanúgy kimoshatók, Mint abroszok, konyaruhák, vászonholmik, farmeranyagok, színes ruhák, köpenyek, pamut és műszálas ingek, 18 különböző program biztosítja, vagy különféle finom gyapjúholmik, jersey és selyemruhák, alsó fehérneműk, zoknik és harisnyák, sőt, ágyneműk. takarók, centrifugálással vagy anélkül, No, meg bébiholmik. és pelenkák. Minimat 65. Kis mosógép, nagy kényelem. Senki sem szereti, ha a rozsda megeszi az autóját. Pedig ehhez a veszélyhez minden egyes autómosás is hozzájárul. Kivéve, ha Fobizánt használ. Az új rozsdásodást gátló autósamponnal szemben a rozsdának nincsenek esélyei. Fobizán. Én azért szeretek itt vacsorázni, mert remek a konyha. Én azért szeretek itt vacsorázni, mert a lakótelepen ez a leghangulatosabb hely. Én azért szeretek itt vacsorázni, mert mindig van csak is pálcinta. Én azért szeretek itt vacsorázni, mert itten... Azért szeretek itt vacsorázni. Ahol mindenki szeret vacsorázni, az Ezüst Sirály étterem a József Attila lakótelepen. Hé, várj! Akard! Nem, Ki kell próbálni. még nem. Állj meg! Nem. Nem utáskodj! Várj! Higgyél nekem. Jó lesz. De most? Itt? Rögtön? Próbáld ki. Egyszer próbálja ki ő is. Végre egyszer a férfiak vezethetik a nőket az orruknál fogva. Bábel torony. Ági van? Ági. Szűrt gyümölcsnektár. 6 féle gyümölcsből. Ági? Vagy kis autó, után fut az utánfutó, tehertől nem roskad a vállunk, éjjel-nappal fut utánunk a teher utánfutó. Budapesten forgalomba hozza az Autóker. Kapható az áruházakban, szaküzletekben és a gyártónál. Látom, hogy piszkos az ablaküveg, hogy semmit sem látom. Se baj, jövünk, se baj, jövünk. Na hát, kuszteti a hátfalán. Se baj, jövünk, se baj, jövünk. Méreg, milyen méreg, fogán robban undok, méreg. Se baj, jövünk, se baj, jövünk. Nálam hazám főhelye, piszkos lett a szőnyege. Se baj, jövünk, se baj, jövünk. Ha mond önnek a takarítás, erre keres valakit, takarosan takarítós, ön még meg is takarít.
rögtön elönt a méreg. Mindent meglát, mindent meghall, és mindent elmond a mai nap. Tudják, mi a legjobb szer fejfájás ellen? Ez. Hölgyeim, van egy kozmetikum, amely kisimítja a ráncokat, és garantáltan fiatalít. Ez az! Ez a reggel is úgy indult, mint a többi. Szürkén, egyhangúan. De aztán jött... Egy pohárka grapefruitlé. És minden megváltozott. A sárgák picit érettebbek, a zöldek a legfinomabbak. Egészséges, vitamindus grapefruitlé. Kubai grapefruitból. Véget értek a 80-as évek, a reklámkészítés újabb korszaka kezdődik. Postatakarékjegy, a lehetséges legmagasabb 26%-os kamattal. De ez már egy másik történet. Nestlé, a vonzás hatalma. Mindegyik táblában egy jó pohár tej van. Mindegyik táblában egy jó pohár tej van. Kinézek az ablakon a jégre, a hóra. Korim a lábamon, ó boldog óra. Siklunk, mint a szél, újra meg újra. Felfrissít minket mindig Coca-Cola. Íme egy egér. Cincog, míg távol van a gazda. Vagy amíg megjő a macska. Egy nagyobb bacska. Mert kutyavilág lesz, ha... Ja, ő is leég, ha felbukkan a sárkány. De van, aki őt is lemossa. Ácsi, ácsi, kiönt az ár. Egy tenger alatt járó. Van erősebb nála? Egy papucs? Papucsállat? Bálna, zabálna. Hiába. Jobb, ha eltűnik, ha feltűnik egy rakétavető. Az is csak ócskavas. Markoló etető. Kilapul, ha elefánt tiporja. De ha megint jó az egér, minden visszatér a nagy Lego körforgásba.